Ha megnézzük a képi üzeneteket, úgy gondolnánk, hogy a múlt üzen nekünk tanulságokat. De azért mondom, úgy gondolnánk, mert az én meglátásom szerint az Isten üzen nekünk ma. Látszik, hogy az égből az angyalnak a karja gyakorlatilag ráhelyezi a Szent László fejére a koronát. Tehát, hogy ez egy szakrális, egy vallás, egy belső utazás. Látjuk azt, hogy a Földről egy történet így elindul, szépen felkanyarodik az égbe, és az égbe egy egészen más jelentése vezet bennünket a belépő sötét kapun a világosság irányát, a világosság felé. A lovagkorban azt tartották, aki az ellenséget legyőzi, az hős, aki pedig önmagát is képes legyőzni, az nevezhető lovagnak. Tehát ez a küzdelem, ez bent zajlik az emberi lélekben. Szent László is én vagyok, meg a kun is én lehetek. Mind a kettő lehetőség az én lehetőségem.